Amikor a nagynéném a haszontalan teher kifejezéssel illette unokaöcsémet, Diegót egy családi videóban, tudtam, hogy valami nincs rendben. Ő, aki évek óta fizette a házuk jelzálogát, így volt kezelve, mintha teher lenne. De ahelyett, hogy szembeszálltam volna vele, csendben maradtam, és megvártam a megfelelő pillanatot. Amit senki sem várt, az volt, hogy a bosszúm nem kiabálással vagy vádaskodással, hanem az igazsággal érkezik. És amikor az igazság végre napvilágra került, a családunk dinamikája soha többé nem lesz ugyanaz. Minden olyan finoman kezdődött, hogy senki sem vette észre. Diego, a unokaöcsém, mindig is az a típusú ember volt, aki hitt a család erejében. Amióta elkezdett dolgozni, mindent belidott, hogy fizesse a családunk adósságait, amelyek évek alatt felhalmozódtak. Főleg a szüleim házának jelzálogát, amit már-már végrehajtás alá akartak vonni. Soha nem kért cserébe semmit. Az a típus volt, aki jól érezte magát, ha segíthetett, mintha ez lett volna a küldetése. Számára nem volt fontosabb, mint látni, hogy a szülei és nagyszülei nyugodtak, anélkül, hogy állandóan azzal a fenyegetéssel kellett volna szembenézniük, hogy elveszítik az otthonukat. Csendes módon mutatta meg, mennyire szereti a családot. Azonban e szeretet mögött egy olyan rejtett réteg volt, amit senki sem látott, a lenézés azok részéről, akiknek hálásnak kellett volna lenniük. A nagynéném, Diego anyja, mindig is egy nagyon gyakorlatias felfogással közelítette az életet. Nem tudta, hogyan kezelje a fia áldozatkészségét, és talán valahol a mélyén azt érezte, hogy Diego többet is tehetne, hogy nem ad eleget. A világnézete nem engedte meg, hogy a családi áldozatot szeretetként lássa, inkább kötelezettségként. Nem számított, hogy ő ott van, hogy fizesse azt, amit mindenki másnak meg kellene osztania, ő mindig úgy érezte, hogy Diego nem csinál eleget. Amikor megérkezett a videó, amelyben haszontalan tehernek nevezte, mintha egy szúrás lett volna mindenkinek, aki látta. Ő, anélkül, hogy tudta volna, épp egy olyan sebet fedett fel, amit Diego évek óta cipelt. Néztem a videót, teljesen döbbenten, nem tudtam, mit mondjak. Az a lenéző hang nem, amelyből érezni lehetett, hogy egy fiút nem szeretetből segítenek, hanem kötelességből. Nem tudta, de most épp egy sokkal mélyebb dolgot fedett fel. Diego azonban csendben maradt. Ő nem törődött a nagynéném szavaival, mert tudta, hogy semmi sem változtatja meg azt, amit a család iránt érez. Továbbra is ugyanazzal a elkötelezettséggel és gondoskodással élt. De valami elkezdett forni bennem. Hogyan lehet valakit így kezelni, ennyi áldozat után? Hogyan lehet az anyja, aki az ő legnagyobb támogatója kellene, hogy legyen, így beszélni a fiáról? Nem mondtam semmit azon a pillanaton. Lenyeltem a dühöt, a gondolatokat és a csalódottságot. De valahol mélyen belül éreztem, hogy a videó nem maradhat válasz nélkül. Tudtam, hogy a bosszunk nem lesz kiabálás vagy vádaskodás, hanem az igazság. És egy olyan igazság, amit ő és senki más a családban nem fog tudni figyelmen kívül hagyni. A következő napok egy nyugtalanító, de elgondolkodtató keveréke voltak. Tudtam, hogy valamikor szembe kell néznem a nagynénémmel, de a helyzet még túl friss volt. Az ő szavai ott zengtek a fejemben, és ami igazán bántott, az nem csak az volt, hogy megalázta Diegót, hanem hogy senki sem látta meg a valóságot a felszín mögött. Senki sem kérdőjelezte meg, amit tett, senki sem látta, hogy mennyit áldozott fel azokért, akiknek hálásnak kellett volna lenniük. Diego, másfelől, úgy tűnt, hogy immunis a videó hatására. Nem reagált dühösen, nem csinált jelenetet, de éreztem a csendes változást rajta. Már nem beszélt erről, de a tekintete távolodott. Az a súly, amit a nagynéném szavai jelentettek, amit eddig könnyedén figyelmen kívül hagyott, most láthatóan nehezedett rá. Továbbra is fizette a jelzálogot, de már olyan hidegséggel tette, ami korábban nem jellemezte. Mintha érzelmileg eltávolodott volna az egész küzdelemtől, talán azért, mert már nem hitte, hogy a feláldozott energiáját valaha is elismerik. Amikor beszéltünk, próbáltam a lehető legnormálisabban viselkedni, nem hozva szóba a videót. Várni akartam, hogy a dolgok maguktól megoldódjanak, de tudtam, hogy ez csak egy pajzs volt a saját bizonytalanságom elől. Az igazság az volt, hogy már nem bírtam elviselni az igazságtalanságot, és minél több idő telt el, annál inkább rájöttem, hogy a passzivitás talán a beleegyezés egy formája. Nem maradhattam csendben, miközben mindez történt. A család látszólag nem vette észre, mi történik Diegóval.
Mindenki folytatta a saját életét, túl elfoglaltak voltak a saját problémáikkal ahhoz, hogy észrevegyék, mennyit vállal, hogy mindannyiunknak könnyebb legyen. Senki nem vette észre, hogy Diego, noha terheltnek tartották, valójában egy érzelmi tehert cipelt, és kezdte őt kimeríteni. Néha, amikor ránéztem, fáradtnak tűnt, mintha már csak a végére várt volna ennek az útnak. Tudtam, hogy a saját nyugalmam érdekében cselekednem kell. Nem hagyhatom, hogy ez a dinamika folytatódjon, hogy Diego továbbra is feláldozza magát, miközben a jósága félreértelmezésre és elutasításra talál. Fel kellett tárnom az igazságot, egy olyan módon, amit nem lehet figyelmen kívül hagyni. Az alázatos viselkedés, amit átél, már nem maradhatott észrevétlen. A csend, ami bennem volt, egyre nehezebbé vált. Az a csend, ami egy ideig talán ellenállásnak tűnt, most elviselhetetlen teherként nyomott rám. Amikor elérkezett az este és a ház elcsendesedett, elkezdtem megtervezni, hogyan hajtom végre a bosszúmat. Nem lenne semmi extravagáns, semmi impulzív. Egy fokozatos felfedés lenne, egy módja annak, hogy mindenkinek megmutassam Diego igaz történetét. Ő megérdemelte. A család megérdemelte. És én megérdemeltem, hogy lássam a jótétemény diadalát. A videó utáni csend fülsüketítő volt. Tudtam, hogy a döntésem, hogy felveszem és elküldöm az üzenetet a családi csoportba, nem lesz könnyű megemészteni. De az igazságot néha nyersen kell feltárni ahhoz, hogy a maszkok lehújjanak. Elegem volt abból, hogy Diegót úgy kezelik, mintha láthatatlan lenne, mintha az áldozatait senki sem értékelné. Ezt a helyzetet szembe kellett nézni. Úgy döntöttem, hogy a bosszúm nem szavakból vagy közvetlen összecsapásokból fog állni. Az ütés finomabb, okosabb lesz. A legjobb módja annak, hogy megmutassam a nagynénémnek és mindenkinek, hogy tévedett, az, hogy feltárom a valódi helyzetet a vádak mögött. Diego soha nem kért semmit cserébe. Csak annyit akart, hogy a család együtt maradjon, és ezt az egyetlen módon tette, segítve. De a tette mögött egy fájdalmas csend és kimondatlan megaláztatás volt. Meg kellett mutatnom mindenkinek ezt. Elvettem a telefonomat, és ránéztem Diegóra, aki a kanapén ült, a számítógépét nézve, nem is sejtve a helyzet súlyát. Elkezdtem felvenni. A videóban közvetlenül a kamerába beszéltem, kerülve minden körmondatot. Diego mindig is az a fajta ember volt, aki bármit megtenne a családért. Még akkor is, amikor ez a saját álmait és vágyaikat jelentette a háttérbe szorítani. Évek óta fizeti a házuk jelzálogát anélkül, hogy panaszkodna, anélkül, hogy bármit is kérne cserébe. Soha nem akarta, hogy elismerjék, de többet érdemelt annál, mint amit most kapott. És ti, ahelyett, hogy megköszöntétek volna, haszontalan tehernek nevezitek. De ő valóban teher. Kihívom mindannyiatokat, hogy nézzetek rá, és gondolkodjatok el azon, hogy mit tett és mit tesz mindannyiunkért. Elküldtem a videót a családi csoportba. Kevesebb, mint egy perc múlva már éreztem a telefonomban a bejövő értesítéseket. A csoport csendben maradt, de tudtam, hogy a szavak elérték a céljukat. Nem volt szükség azonnali válaszokra. Az idő majd elvégzi a dolgát. Diego nagynénje, aki a legtöbbször támadta őt, nem válaszolt. Senki nem válaszolt. Az igazság ki nem mondott szégyene terjedt szét a meg nem írt üzenetek között, a kimondatlan gondolatok között. A videó nem csupán Diegóról szólt, mindannyiunkról szólt. Mindannyian úgy néztünk rá, mint egy erőforrásra, elfeledkezve arról, hogy az önfeláldozás mögött egy ember áll, aki tiszteletet és elismerést érdemel. Az ezt követő órákban a csoport továbbra is csendben maradt, de valami elkezdett változni. Láttam, hogy a nagynéném online van, de nem tudja, hogyan reagáljon. Nem volt szükség bocsánatkérésre, sem üres szavakra. Az a szégyen, hogy látta, mi történt, elég volt. Az a helyzet, amit ő teremtett, a kegyetlen szavai, most egy tükörré váltak, ami visszaverte a családunk képmutatását. Tudtam, hogy előbb vagy utóbb szembe kell néznie ezzel. És Diego? Ő nem is tudta, hogy valami megváltozott. Továbbra is a napi rutinjában élt, abban a hitben, hogy az idő majd begyógyítja a láthatatlan sebeket. De ebben a pillanatban valami más volt. A bosszú nem igényelt semmi mást, csak az igazság feltárását. A családi csoportban tapintható csend lett, miután a videó elküldésre került. A nagynéném, aki mindig olyan magabiztosan beszélt Diego hálátlanságáról, most képtelen volt egyetlen szót is gépelni.
A saját szavai súlya, amelyeket gondolkodás nélkül mondott, elviselhetetlenné váltak számára. Számomra ez egy csendes győzelem volt, de ugyanakkor kényelmetlenül éreztem magam. Tudtam, hogy a bosszú nem csupán arról szól, hogy igazunk van, hanem a családunkban való valódi változásról. Diego viszont ugyanúgy folytatta a napi rutinját. Nem válaszolt a videóra, és mint mindig, távol tartotta magát a családi vitáktól. De ellentétben a korábbiakkal, valami megváltozott a tekintetében. Figyeltem őt egy vasárnapi ebéden, ahol mindenki jelen volt. Nyugodtnak tűnt, mintha a nyomás, amit érezett, már nem lenne annyira intenzív. Talán az enyhülés érzése volt, hogy végre valaki meghallgatta őt, még ha közvetve is. A nagynéném viszont nem tudta, hogyan kezelje a szavai hatását. Az első napokban elkerülte a bármilyen interakciót, és próbált elkerülni mindenki kíváncsi tekintetét. Amikor a feszültség lassan elült, magához hívott egyedül. A szemei fáradtak, szinte szomorúak voltak. Azonnal nem mondott semmit, csak leült mellém, nem tudva, hogyan kezdjen bele. Nem tudtam, hogy így van, mondta végül, hangja halkabb volt, mint szokott. Valóban azt hittem, hogy csak azt teszi, amit bárkinek tennie kellene. Erősebbnek, felelősségteljesebbnek kellett volna lennie. Mélyet sóhajtottam, és a mellkasomban egy nehéz érzés kezdett formálódni. Soha nem láttad, hogy valójában ő kicsoda, igaz? Nem azért csinálja, hogy bárkit is boldoggá tegyen, nagynéni. Azt teszi, mert törődik, mert nem akarja, hogy szenvedjetek. De ez nem az ő felelőssége, mindannyiunké. Nézett rám, és a szemei tele voltak könnyekkel. A felismerés fájdalma kezdett megjelenni, és tudtam, hogy egyszerre dolgozza fel mindezt. Nem volt könnyű beismerni, hogy ekkora hibát követett el, főleg, ha a saját unokaöccséről volt szó, akit támogatnia kellett volna. Önző voltam. És sajnálom. A szavai egyszerűek voltak, de tele voltak megbánással. Nem volt szükségem válaszra, mert abban a pillanatban az őszinteség volt minden, ami számított. Kezdte megérteni, kezdte más szemszögből látni a helyzetet. Diego sosem kérte, hogy ő legyen a történet hőse, és talán ez volt mindannyiunk legnagyobb hibája, arra vártunk, hogy mindig ő viselje a terhet, anélkül, hogy elismertük volna, hogy neki is megvannak a saját határai. Az elkövetkező napokban a családi dinamika lassan változni kezdett, de fokozatosan. A nagynéném, bár még mindig nehezen mutatta ki teljesen a sebezhetőségét, próbált több hálát kifejezni. Nem túlzó módon, de apró gesztusokkal, például amikor valami különlegeset készített Diegónak egy ebédre, vagy amikor megkérdezte, hogy tényleg hogy van, anélkül, hogy sietett volna tovább a beszélgetésben. A változás nem lesz azonnali, de egy kezdete volt. Diego? Ő tovább ment, biztosabb, mint valaha. Tudta, hogy bár a család nem látta őt olyannak, amilyen valójában, ő megtette, amit tudott. Most már a többieknek kellett helyrehozniuk. Ő már nem akart semmit sem bizonyítani. A békéje abból származott, amit mások nem adhatnak, abból a tudatból, hogy a jósága nem alkudozható, és hogy senki elismerése nem szükséges ahhoz, hogy tovább haladjon az életével. A videó hatása azonnali volt. Az elkövetkező napokban furcsa csend borult a családra. A nagynéném nem említette az esetet, de mindenki tudta, hogy mi jár a fejében. Diego, aki korábban mindig élt a családja terhével, most nyugodtabbnak, de távolságtartónak tűnt. Továbbra is végezte a napi rutinját, teljesítve a kötelességeit, de most valami más súlya volt a cselekedeteiben, mintha végre megszabadult volna egy láthatatlan tehertől. A mélyben tudta, hogy az igazság napvilágra került, de reakciója nem bosszú, nem keserűség volt. Olyan volt, mintha valami többre vágyott volna, valami olyanra, ami túlmutat a mindig elfogadott kötelességeken. A nagynéném, aki korábban ennyire magabiztosan mondta a szavait, most kerülte Diego pillantását. Nem szégyenkezett, inkább kényelmetlen érzés lógott a levegőben. Tudta, hogy valami megváltozott, és talán a mélyben már kezdte megérteni a szavainak súlyát. A közöttük lévő kapcsolat, bár még mindig feszült volt, átalakult. Már nem csak egy kötelező áldozatot látott Diegóban, hanem egy felnőtt férfit, aki valahogyan több tiszteletet érdemel. Ami a család többi tagját illeti, ők is elhallgattak. Senki sem említette a dolgot közvetlenül. A videó, valahogyan, mindenkiben gondolkodásra késztette a családot.
Már senki sem akarta Diego erőfeszítéseit elbagatelizálni, vagy csak a ház segítségére szánt segítőt látni benne. Az igazság, miután napvilágra került, egyszerűen átformálta a dolgokat. És bár nem hangzottak el szavak, a változás érzékelhető volt. Diego, bár nem beszélt arról, ami történt, egyre inkább középpontba került. Elkezdett más szemmel nézni a családra. Már nem az a fiatal férfi volt, aki mindig vállalta mindenki felelősségét. Ő többre vágyott, szeretett volna újra kapcsolatba lépni saját álmaival, és megtalálni egy célt, ami túlmutatott azon, amit mindig elvártak tőle. Az a nyomás, hogy a ház pénzügyi pillére legyen, bár megmaradt, de kezdett enyhülni. Már nem látta magát terherként, hanem olyan valakinek, aki új utat keres. Én, a magam részéről, mindent egyfajta megkönnyebbüléssel figyeltem. A bosszúm nem a düh vagy az impulzivitás formájában jött, hanem inkább az igazság felfedésével. Nem akartam, hogy Diego mártírrá váljon, hanem inkább olyanná, aki végre megszabadulhat egy olyan kötelezettségkörtől, amit sosem kellett volna vállalnia. És bár a dolgok még mindig messze nem voltak tökéletesek, a változás érzékelhető volt. A család már nem volt ugyanaz. A tisztelet, bár még mindig óvatos, végre kezdett kibontakozni. A legnagyobb tanulság talán számomra és mindenki számára az volt, hogy sokszor az igazságnak van hatalma meggyógyítani, de ugyanakkor átalakítani is. És amikor a legkevésbé várnánk, megtalálja a maga útját, még akkor is, ha a folyamat csendes és lassú. A bosszú nem kiabálással vagy vádaskodással történt. Az igazság egyszerű feltárásával történt, és ezzel a család dinamikája örökre megváltozott. Hónapok teltek el azóta, hogy az igazság napvilágra került. Az első reakció a nehéz csend volt. Diego nagynénje, aki előtte lenézte őt, nem tudott mit mondani. De idővel a szavai lágyabbá váltak, mintha a bűntudat súlya alakította volna a nézőpontját. Soha nem kértek tőle nyilvános bocsánatot, de aki ismerte őt, láthatta a csendes megbánást a szemében. És Diego számára ez elegendő volt. Ő pedig tovább haladt az életével. Miután megtörtént az eset, úgy döntött, hogy nem érdemes tovább cipelni egy olyan család terhét, amely nem ismeri el a küzdelmeit. Folytatta a jelzálog kifizetését, de már nem ugyanazzal az érzéssel, hogy kötelessége lenne. A munkája inkább eszközként szolgált arra, hogy elérje a saját álmait, és nem pedig menekülési lehetőségként mások problémáira. Lelkében az igazi szabadság az volt, hogy végre képes volt nem mondani, amikor szükséges volt. Én, aki elindítottam a változást, nyugodtabbnak éreztem magam. Láttam, hogy az a bosszú, amit hoztam, nem haragból származott, hanem tisztánlátásból. Nem kellett kiabálnom vagy szembeszállnom, mert az igazság, ha jól tálalják, magáért beszél. A család alkalmazkodott, minden egyes tagot arra kényszerítve, hogy elgondolkodjon a tettein és azon, hogy mi is az igazi jelentése annak, hogy együtt vagyunk. A feszültségek alábbhagytak, de az a megértés, hogy mindenki a saját választásaiért felelős, meghatározóbbá vált. A nagynénémmel való kapcsolat változott, de nem volt könnyű. Még időre volt szüksége, hogy elfogadja a változást, de végre elkezdte meglátni Diegót olyan szemmel, ahogy valójában volt, valaki, aki anélkül, hogy bármit is kért volna cserébe, odaadta az idejét és energiáját, hogy biztosítsa egy olyan család stabilitását, amely a mélyben soha nem értékelte az áldozatot. Most már a múlt távolinak tűnt, de az, amit tanultunk, továbbra is megmaradt. Az a lecke, hogy nem szabad passzívan elfogadni a romboló szavakat, de az igazság képes gyógyítani és utat nyitni egy igazságosabb jövő felé, volt a valódi bosszú mindannyiunk számára. És így a család, bár még mindig megvolt a maga tökéletlenségeivel, elkezdett egy új fejezetet írni. Egy fejezetet, ahol a tisztelet és megértés végre teret kapott a kibontakozásra.